A császárhús, amitől a bőr roppan, a belső meg szétolvad. Mutatom, hogy hogyan. Szevasztok, Geri konyhában! Mai napon egy nagyon finom crispy pork bellyt fogunk elkészíteni, azaz a ropogós császárhús. A crispy pork belly igazi titka, hogy lassan, nagyon lassan, szuper puhává sütjük, utána fogjuk és kíméletlenül megrillezzük. Ez azt jelenti, hogy ropogós bőrű hús fogsz kapni, és a hús maga omlós lesz. Nagyon fontos, hogy egy törlőkendővel töröljük a hús tetejét, és a bőr tetejét teljesen szárazra. Utána ilyen szúró eszközzel szépen beszurkálom a húst. Ha neked ilyen nincsen, nyugodtan használj villát, lényeg, hogy jó sok lyukat csinálj a bőrbe. Ha ez meg volt, szépen a bőrt besózom, és lehetőség szerint hagyd a hűtőben egy estét pihenni. Utána reggel, hogyha kiveszed, csak töröld le újra, és sózd be. Ezután fóliába csomagolom, és mehet a sütőbe 140 fokon 2,5 órára. Ha letelt az idő, kiveszem, megkenem ecettel a bőrt, hogy szuper ropogós legyen, majd visszateszem a sütőbe 230 fokon, még 30 percig fogom sütni. Ezután kiveszem, az eredmény ropogós és omlós, de inkább hallgassuk meg. Úristen, ez fantasztikus. Hát ez valami. Menje innen néz ki, és mit elrak hozzá? Nagyon finom magyar szőlőfajtát, méghozzá kadarkát. Egy kicsit fűszeres, kicsit lágyabb bor, de tökéletesen illik malacnak a ropogós bőréhez, úgyhogy kóstoljátok meg hozzá, mert tényleg szuper jó választás.